megint egy különleges esély lesz. Mint tavaly is, talán akik itt voltak emlékeznek, akkor is volt Indiából, a egyetem központjából egy vendégünk, és most is Shashiben üdvözölhetjük, akik többen is ismerünk személyesen, már csak azért is, mert azoknak a szállását, akik Indián kívül jönnek az egyetem központjába, ő intézi, tehát őt nagyon sokan ismerik, és nagyon örülünk, hogy végre elkerült Magyarországra is. Az az igazság, hogy a 80-as évek elejétől járja a világot, Európában is már többször volt, de Magyarországra most jutott el először. Talán annyit, ami ugye ma a cím az volt, hogy tapasztalat, a Rádzsa Jógával kapcsolatos tapasztalatokról, egy igazi Rádzsa Jógi fog beszélni. És ehhez hozzátartozik az is, hogy 10 éves korában találkozott az egyetemmel. Tehát gyakorlatilag azóta van kapcsolatban az egyetemmel, és nagyon szoros kapcsolatban 20-21 éves korában kerül. És azóta gyakorolja azt, amit itt tanulunk, és ez azt hiszem sokan tanúsíthatjuk, hogy ez valóban az életén is látszik, az életében is látszik. Én azt gondolom, hogy talán többet nem is nagyon mondanék. Azt kérdezném, hogy van-e itt olyan, aki még nem találkozott velünk, aki most van először valamilyen rendezvényünkön? Igen, köszönöm szépen. Akkor tényleg egy nagyon pár szót az egyetemről. Ez egy különleges egyetem. Nem csak azért, mert ha elkezdi az ember, akkor igazából nincs vége. Mert ez arról szól, hogy önmagunkat megismerjük, és önmagunk megismerése az egy ilyen vég nélküli valami, és épp az előtt beszélgettünk, hogy nem csak hogy vég nélküli, hanem a legnagyobb örömet adja, amikor önmagunkkal kapcsolatban valamit felismerünk, valamire rájövünk, és nagyon sok esetben, nagyon sok problémánkat, az életben végül nagyon sok problémánkat ez megoldja. Az egyetemet 1937-ben alapították, Magyarországon pont 30 éve vagyunk. Itt Pesten van a főcentrumunk, a Budafoki út 20-ba, de kint, hogy úgyis a végén majd kaptok ilyen kis kártyákat, ami rajta van a címünk, tehát ott meg lehet bennünket megesni különböző módokon. Ezen kívül Pesten még van 2 hely, ahol lehet tanulni, Debrecenben, Komlón, Siófokon, talán ezek a főbb helyek. Ha talán egyik magunkról is, akkor én átadnám a szót Shashinek, nagyon kedves vendégünknek, és Szabó Mariannak, aki fordítani fog előtt. Köszönöm szépen. Om Shanti. That's good. Little more. Let me try. Om Shanti. Today is very, very auspicious day that we all have assembled here to know more about yoga. Ez egy különleges nap, mindannyian azért gyűltünk itt össze, hogy még többet megtudjunk a jogáról. So whenever we talk about yoga meaning is communion, connection, link. Amikor a jogáról beszélünk, akkor meg kell érteni, hogy a joga az kapcsolatot jelent, összekapcsolódást. So in the path of spirituality, the yoga means the spiritual link of the soul with the Supreme Father. A szellemi ösvényen a joga a kapcsolatot jelenti a lélek és a legfelső atya között. As we are living in this world, we are very much habituated
we are very much used to have yoga with someone. Ebben a világban általában valakivel jogázunk, ez a szokásunk. When a child borns, he has so much connection with the mother. Amikor egy gyermek megszületik, akkor nagyon mély kapcsolat alakul ki a gyermek és az anya között. He immediately recognizes, he cannot speak, but immediately recognizes the mother. Bár nem tud beszélni, de a gyermek azonnal felismeri, hogy ki az ő anyja. So he remembers mother, father, and he has that consciousness. His always connection is linked with the mother. Fölismeri rögtön ki az anya, ki az atya, az ő tudatosságában ott van ez az állandó kapcsolat a szülővel. When he is little bit grown up and has a connection with family members. És amikor egy kicsit felnő a gyermek, akkor a többi családtaggal is megteremti a kapcsolatát. And when he is more grown up, he has connection with the friends. És amikor még öregebbé válik, akkor megteremti a kapcsolatot a barátokkal. Then he goes to school and gets the connection with the teacher and students, colleagues. És aztán később, amikor az iskolába jár, akkor a többi tanárral, vagy tanulóval, és a munkahelyen a kollégákkal. After completing the study, whatever job he gets, his mind automatically is linked with that job. Amikor valaki dolgozik, akkor a tudatosságában, a tudata rögtön összekapcsolódik a munkájával, amit végez. So after that, when he is married, his connection goes to the wife, to the children, and due to any reason he becomes sick, but his connection will automatically divert it to the doctor. És aztán később a család életben esetleg a feleség vagy a férj felé teremtődik meg a kapcsolat, és amikor beteggé válik, akkor öntudatlanul is megteremtődik a kapcsolata az orvossal. So we human beings have very natural habit to connect our mind with some people or some work. Ezért nekünk emberi lényeknek nagyon természetes, hogy összekapcsoljuk a tudatosságunkat valamivel, egy másik emberi lénnyel, vagy valamilyen munkával, amit elvégzünk. It is very natural, very easy to learn more about yoga. Ezért nagyon könnyű, nagyon természetes dolog még többet megtudni a jogáról. So whenever we say yoga, yoga meaning is itself a very spiritual word. Önmagában a jóga szó egy nagyon szellemi szó. So yoga means the spiritual link of the soul with the Supreme Father. A jogának a jelentése a szellemi kapcsolat a lélek és a legfelső atya között. Sometimes when we say yoga, people think it is very difficult. How can we do yoga? Amikor a jogáról beszélünk, nagyon sokan azt gondolják, hogy az nagyon nehéz lehet, hogyan tudnék én jogázni. There are two types of yoga. One is physical yoga, and another one is the spiritual yoga, the yoga by our mind. Az két típusú jogát különböztetünk meg, az egyik fizikai joga, a másik viszont a tudaton keresztül történik. Physical yoga is meant to keep the body active and alert. A fizikai jogát azért gyakoroljuk, hogy a test az éber és friss maradjon. The system of body should work in a proper way systematically. So we do physical yoga. Azért, hogy a rendszer, tehát a testnek a rendszere jól működjön, ezért végezzük a fizikai jogát. And beside this, we also need to keep our mind fit and fine. We have to learn spiritual yoga. De ahhoz, hogy a tudatunkat is frissen és fitten tartsuk, meg kell tanulnunk a szellemi jogát. So in this Raj Yoga Brahma Kumari's institution, the spiritual yoga is being taught here. Ezen az egyetemen, a Brahma Kumaris Egyetemen szellemi jogát tanítunk. So when we say yoga, what we have to check who wants to do yoga and where he wants to connect. Amikor a jogáról beszélünk, tehát először is meg kell nézni, hogy ki az, aki a jogát akarja végezni, és kivel akar összekapcsolódni a jogán keresztül. So there are three things are there. One is the one who wants to do yoga. 3 dolog van. Az első az, aki jogázni akar. And second is where to connect.
A második, hogy mivel akar összekapcsolódni a jogában. And third is, which is the base to our how can we connect to the supreme authority. És a harmadik, hogy mi az alapja annak, hogy össze tudjon kapcsolódni a legfelső hatalommal. So first of all, we have to know that who wants to do yoga. Tehát először is meg kell érteni, hogy ki az, aki jogázni akar, vagy jogát akarja végezni. So when I ask from someone, who are you? They will say, I'm such and such person, I'm engineer or doctor. Amikor megkérdezem valakitől, hogy ki vagy, akkor bemutatkozik, hogy én egy ilyen és ilyen személy vagyok, orvos vagyok, mérnök vagyok, stb. So when I was born, at that time I did not have name. My parents gave me name. Later, after studying knowledge, I got such and such degree. Amikor megszülettem, nem volt nevem, a szüleim adták nekem a nevet, később, amikor tanultam, megkaptam a fokozatot a tanulmány után. When someone leaves the body, and we say that person is no more in this world. Amikor valaki elhagyja a testét, azt mondjuk, hogy ez a személy többé nincs ebben a világban. Few minutes ago we were talking sitting, and now we say he's no more. Egy pár perccel ezelőtt még lehet, hogy beszéltünk azzal az illetővel, és aztán eltelt ez a pár perc, és már nincs itt. And what was inside the body? That was a spiritual entity that is called soul. És mi volt abban a testben? Egy szellemi egység, amit léleknek hívunk. Human beings in the world, whether they are from any community, any caste, or they are from any part of the world, in each human being there is a spiritual power working through the body that is called soul. Bármilyen emberi lényről beszéljünk, bárhonnan is legyen, bármilyen közösségből, vagy éppen nemzetből, mindenkiben van egy szellemi erő, és ezt hívjuk a léleknek. Soul itself is the one who works through the body. A lélek az, aki a testen keresztül működik. I won't say I will say my eye, my ear, my hand. Azt mondom, hogy az én szemem, az én fülem, az én kezem. I and my are two words. Az én és az enyém két különálló szó. I is meant for the soul, my or mine is meant for the body. Az én azt jelenti, hogy a lélek, és az enyém az a testre vonatkozik. So we have taken this body to express our inner powers, to play our role in this world, in different communities, different religion, different countries. But the soul is working through in everyone's body. Mindannyian a testet azért öltöttük, hogy a szellemi erőt kifejezzük a testen keresztül, független attól, hogy éppen hol élünk, milyen közösségben élünk. A lélek az, aki kifejezi magát a testen keresztül. Soul itself is a power of light. A lélek egy fénypont, vagy egy fényen erő. And soul itself is very, very powerful. És a lélek önmagában nagyon erőteljes. We know in this world, whatever invention has been done, who has done? Go to the sky, invented a plane, went inside the ocean, and so many new scientific inventions are being invented every day. Mi ismerjük mindazokat a találmányokat, amit a fizikai világban feltaláltak. Minden nap történik valami új találmány. Sometimes we say these scientific instruments are working automatically. Némelyik tudományos eszköz szinte automatikusan működik. But whenever there is little bit disturbance, a little bit connection is disconnected, so who repairs? Human being does it. De hogyha valami kis hiba kerül a gépezetbe, akkor az többé nem működik. Ki az, aki megjavítja azt a gépezetet? Egy emberi lény. So now we can understand human being, the soul itself working through the body is so powerful, can do lot and lot in the whole world. A lélek, aki az a szellemi erő, ami a testen keresztül működik, olyan erőteljes, olyan sokféle dolgot meg tud tenni. But what we have done, we are paying lot of attention on the body. We are forgetting about soul conscious. De ami történt, hogy túlzottan sok figyelmet fordítunk a testre, és elfelejtettük a lélek tudatosságát.
That is why the yoga is being taught in this institution to explore your inner powers and inner qualities. Ezért van az, hogy ezt a jogát tanítják ezen az egyetemen, hogy újból felfedezzük a belső erőinket, a belső minőségeinket. Through the yoga power we are able to understand our inner potentials. A jóga erőn keresztül vagyunk képesek arra, hogy megértsük a saját belső potenciális lehetőségeinket. As we have different organs of the body, like through eyes we see, through ear we hear, through mouth we speak, through foot we walk. Similarly, soul also has three main faculties. Ugyanúgy, ahogy a testnek különböző szervei vannak, a kezünk, a szemünk, a fülünk, hasonló módon a léleknek is 3 képessége van. One is mind, Az egyik a tudat, second is intellect, a második az intellektus, and third is the work we do again and again, the impression, the habit that called our impression, our habit. és a harmadik pedig azok a lenyomatok és szokások, amik kifejlődtek bennünk. So in yoga there are 3 things. One is the soul, second is supreme soul, and the middle part, through our mind, we connect to the supreme power, and from that power we keep on collecting more and more power within ourselves. A jogában ott van a lélek, ott van a legfelső lélek, és a tudaton keresztül ott van a kapcsolat a kettő között, és a legfelső lélektől vesszük az erőt, hogy még erőteljesebbekké váljunk. But normally what we have seen, each one has this complaint. Mind is very naughty, mind cannot be controlled. De ugyanakkor azt is láthatjuk, hogy nagyon sokan azért panaszkodnak, hogy a tudat az nagyon csalfa, nagyon nehéz koncentrálni, irányítani annak a működését. So, but with the practice of help of this self-easy yoga, we are able to understand our mind and we are able to connect our mind with the supreme power. De ezen a jogán keresztül megértjük a tudatnak a működését, és egyre könnyebbé válik a kapcsolat a legfelsővel, és hogy vegyük tőle az erőt. So what is mind? Mind is thinking power. De mi is a tudat? A tudat a gondolkodásnak a képessége, az ereje. When I say my mind is not controlled, that means I'm creating more thoughts. Amikor azt mondom, hogy a tudatomat nem tudom kontrollálni, ezzel a gondolattal még több gondolatot teremtek. So in this yoga, we never control our mind, we stabilize, make it stable by the spiritual power. Mi ebben a jogában nem kontrollálni akarjuk a tudatot, hanem stabilizálni, és ezt pedig a joga erőn keresztül tesszük. We never suppress our mind. Mi soha nem nyomjuk el a tudatot. If we suppress our mind, that will create lot of problem. It will affect on our brain, any part of the body. Mert hogyha elnyomják a tudatot, akkor ez nagyon sok problémát okozna, befolyásolná, vagy rossz hatással lenne az agyra, meg a test többi szerveire, részére is. So mind is a very, very precious property. A tudat egy nagyon-nagyon értékes tulajdonunk. Mind is our main instrument for connecting yoga with the Supreme Being. A tudat a fő eszköz, amivel meg tudjuk teremteni a kapcsolatot a legfelső lénnyel. For example, if there is an artist, he wants to paint a picture. He needs a good pen or instrument good so that he can make a very good picture. Például van egy művész, egy festő, jó eszközekre van szüksége, ecsetre, meg egyebekre, hogy meg tudja festeni azt a képet. And nowadays we see the whole world, we need a very good communication system. Manapság a világban nagyon jó a kommunikációs rendszer. So we need a proper communication system and healthy communication system of the mind with the Supreme Being. Ezért nekünk is szükségünk van egy megfelelő és egészséges kommunikációs rendszerre, hogy megteremtődjön a kapcsolat a legfelsővel. So how we make our mind powerful and very good to get more experiences with the Supreme Being. De hogyan tudjuk a tudatot még erőteljesebbé tenni, hogy megteremtődjön a kapcsolat és a tapasztalat a legfelsővel? And in this yoga,
First of all, we love our mind with so much. Ebben a jogában először is megtanuljuk szeretni a tudatunkat. So the thoughts which are being created in the mind, that thought affects at every second on our personal life. Minden gondolat, amit megteremtünk, hatással van az életünk minden pillanatára. And whatever thought we create, our whole lifestyle, our whole life is based on the thought. Minden gondolat meghatározza aztán, hogy milyen lesz az életünk, az életstílusunk. Because of our good or bad thought, we are able to create our image, our future, good, nice, stable, unstable. Azzal, hogy milyen gondolatot teremtünk, legyen ez pozitív vagy negatív, egy olyan jövőképet tudunk kialakítani, ami szép, ami stabil, ami jó, vagy éppen az ellenkezője. Our thoughts form our lifestyle. Milyen gondolatok formálják meg az életünket, az életstílusunkat. For example, I get up early in the morning, I don't want to do anything. What will I do? I will tell so many excuses. Last night I didn't sleep, I have this problem. A big line of excuses. Például valaki fölkel kora reggel, és nem akar semmit csinálni, rögtön hozza a kifogásokat, tegnap este túl későn feküdtem le, nem jól aludtam, ezt meg azt tettem. Tehát jönnek a kifogások. On the other side, if I want to work, if I was not all right, but I will work like an automatic machinery. De hogyha föl akarok ébredni, akkor függetlenül attól, hogy lehet, hogy nem vagyok annyira jó, de mégis, mint egy automatikus gépezet elkezdem csinálni a dolgaimat. And you know an ordinary person, how many thoughts he creates per day? Tudjuk-e, hogy egy átlagos ember naponta hány gondolatot teremthet? An ordinary person creates 35,000 thoughts per day. Egy átlagos gondolkodású ember 35 000 gondolatot teremthet körülbelül naponta. And if he becomes more busy, it will go to up to 60,000 thoughts. De hogyha még ennél is elfoglaltabb, tehát nagyon sokat gondolkodik, akár 60 000 gondolatot is teremthet naponta. If he is over tense, then it will go to 75,000 thoughts per day. De ha túlzottan feszült, és akkor még többet, akár 75 000 gondolatot is teremthet. So how many thoughts we use in practical day during the whole day? Maximum, if the person is busy, maximum we can take 10,000. De mennyit hasznosítunk ebből? Mennyi az, ami valóban gyakorlatilag megvalósul? Talán maximum 10 000 olyan gondolat lehet. Out of 35,000, if I use 10,000 thoughts, and how many thoughts I'm wasting? 25,000 I'm wasting per day. Hogyha így számoljuk, akkor ha 35 000 gondolatból csak 10 000 az, ami megvalósul valamilyen szinten, akkor a maradék 25 az egy felesleges dolog volt. And these 25,000 have taken my whole energy within myself. És ez a 25 000 gondolat, ami nem volt igazán hasznos, elviszi az energiámat. So these 25,000 thoughts are negative, waste, useless, and critical. Ezek lehetnek negatív, haszontalan, felesleges, vagy akár kritikus gondolatok. So that is why we have become very weak. We cannot concentrate our mind. Ezért váltunk ilyen gyengékké, mert nem tudjuk koncentrálni a tudatunkat. So this meditation, this yoga power gives us directions. What are the important thoughts we have to create, use in our practical life, and create more spiritual energy within ourselves. Ez a jóga megtanít minket arra, hogy hogyan hasznosítsuk az gondolatainkat, hogy még több energiát, még több erőt halmozunk fel önmagunkban. Among those thoughts, first thoughts are the necessary thoughts. A gondolatok között vannak szükséges gondolatok. Like I have to work my office, I have to work, look after the home, look after the children, do this work, get electricity be fitted in my home. So these are very necessary thoughts which we have to do during the whole day. A nap folyamán gondoskodni kell mondjuk a családról, vagy éppen a munkahelyünkön el kell végezni a munkát, vagy meg kell javítatni az elektromos készüléket, stb. Tehát ezek mind szükséges gondolatok. And seconds are the thought
for our some important task. És a második típus, ami valami fontos feladattal kapcsolódik össze. Third is selfish thought. A harmadik, amik önző gondolatok, I keep on thinking about myself, not for others. amikor csak önmagamra gondolok, nem gondolok másokra. And fourth is useless thoughts. A negyedik, amikor haszontalan, felesleges gondolatokat teremtünk. Fifth is emotional thoughts. Az ötödik, amikor valami érzelemtől fűtött gondolataink vannak. Sixth is negative thought. A hatodik, amikor negatív gondolatokat teremtünk. And seventh is thoughts of loveful thoughts. És az utolsó pedig, amikor szeretetteljes gondolataink vannak. Eighth is positive, utolsó. powerful and creative thoughts. A nyolcadik, amikor erőteljes, kreatív gondolataink vannak, pozitív gondolataink vannak. So all this kind I divide into three parts. Tehát ezek is 3 részre oszthatók. One is necessary that we have to create and put it into practical. Tehát azok a gondolatok, amik szükségesek, és a gyakorlatba kell tennünk. Second is negative, useless, waste and emotional. These are the thoughts, they take our whole energy from us. Aztán vannak azok a gondolatok, amik negatívak, amik feleslegesek, vagy érzelmi alapon keletkeztek. Ezek viszik el az energiáinkat. And third part is powerful, positive, creative. They generate more energy within ourselves. És aztán vannak a pozitív, a kreatív gondolatok, amik még több energiát generálnak bennünk. So second part unnecessary and how that affects on our life. De a szükségtelen gondolatok hogyan befolyásolják az életünket? If you look at me for 1 minute, I give you example. I tell this sister is very good. Hogyha most egy percig engem figyeltek, akkor azt mondom, valakire nézek, és azt mondom, hogy ez a nővér nagyon-nagyon jó. How I will express, my feelings will change, my expression will change, I get good feeling and I will create a good atmosphere. És ezt hogyan fejezem ki? Azzal, hogy az atmoszféra megváltozik az érzéseken keresztül, és ez kifejeződik valamilyen formában. As soon as I say this sister is very bad. De hogyha ugyanarról a nővéről azt mondom, hogy ő nagyon rossz, I did not express what badness she has. lehet, hogy nem fejeztem ki, hogy mire gondolok konkrétan. I will get the feeling of hatredness on my face. De mégis az arcomon kiül mondjuk a nem szeretem érzés, vagy a gyűlöletnek az érzése. And my hand will start working in a different way. És a kezeim is elkezdenek másképp dolgozni. I will get an irritation feelings. Egy belső irritáció alakul ki bennem. And my body system will start working in a different way. És a testnek a rendszere is elkezd máshogy működni. If at that time someone checks the BP, it will be on high level. És hogyha akkor valaki megnézné, hogy milyen a vérnyomásom, igen, magasan lenne. So by saying one word good and bad, it created a good image and it affected whole system on the body and on the mind. Egyetlen egy gondolattal meg tudjuk változtatni, vagy befolyásolni tudjuk az egész testnek a működését, az rendszerét. So for having yoga connection, first of all, what we do in this institution, we love our mind. Tehát az első, amit ezen az egyetemen megtanulunk, hogy újból elkezdjük szeretni a saját tudatunkat. We give so much love to our mind. Sok szeretetet adunk a tudatnak. Mind is like a small child. A tudat olyan, mint egy kis gyermek. When the children are naughty, what we do at that time? Amikor egy gyerek csintalan, akkor mit teszünk? When children make noise, the parents, sometimes parents get upset, angry. They give one little snap to the child. Amikor a gyerekek túl hangosak, és a szülő az nem tolerálja már, vagy idegesek tőle, picit megüti a gyermeket. He will cry and it will take half an hour for you to make him quiet. És elkezd sírni a gyerek, és az hosszú ideig tart, amíg újból elcsendesítjük és megnyugtatjuk. So nowadays what we do, we give educated toys to the children
They are busy with their toys, they learn something, don't disturb, and they take benefit, and they learn something in their life. De helyette, hogyha másképp állnánk hozzá, akkor egy olyan játékot adnánk a gyereknek, amivel elfoglalja magát, ami által tanul valamit. So in the same way, our system is so easy and practical, we divert our mind to the positive thoughts. Ez a rendszer, ez nagyon egyszerű, és amivel elfoglaljuk a tudatunkat, hogy a pozitív irányba menjen. You know, whenever there is a wastage in the world, the scientist people, what they do, they make best from the wastage. Mit csinálnak a tudósok, mit próbálnak megteremteni, hogy ami felesleg, azt jól használják fel. And the first step is in our life to make best use of our negative and waste thoughts. Az első, amit meg kell tanulnunk, hogy hogyan tudjuk jól hasznosítani a negatív és haszontalan energiákat. So when we create one positive thought in our life, that becomes a companion for our life, for whole life. Amikor megtanuljuk megteremteni akár csak egyetlen egy pozitív gondolatot, ez elkísér minket az egész életünkben. I would love to tell you one story which I read in my childhood. Szeretnék elmesélni nektek egy történetet, amit még gyermekkoromban olvastam. Once what happened, there was one king. Volt egyszer egy király. He was very merciful towards his whole kingdom. Nagyon kegyelemteljes volt a teljes királyságával. So he wanted to give something good to the people of his kingdom. És ezért valamit szeretett volna adni a királyság embereinek, akik ott éltek. One day he announced in his kingdom, if any person makes a thing, his things are not being sold, they can come to the king, give those things and take money in return. És azt mondta, hogy ha valaki a portékáját nem tudja értékesíteni, akkor eljöhet a királyhoz, és a király majd cserébe pénzt ad azért az áruért. Every day few people were coming, giving things and taking in money to look after themselves. És minden nap jöttek az emberek, akik a portékájukért megkapták a pénzt, hogy gondoskodjanak önmagukról. And one day what happened? One man came, he brought one piece of paper. És egyik nap mi történt? Megérkezett egy férfi, aki egy papírlapot hozott. He said, no one is taking this piece of paper. És mondta, hogy senki nem veszi el tőlem ezt a papírlapot. King asked, give me and how much money? És a király mondta, hogy oké, add oda nekem, mennyit kérsz érte? He said 10,000 rupees. És mondta, hogy 10,000 rupit kérek ezért. So when king was taking, the man said, no, there is a condition for this piece of paper. De amikor a férfi át akart adni, mondta, hogy egy feltétellel kaphatod meg a papírt. The condition was that whatever is written on this piece of paper, you have to read at least once a day. Bármit írj erre a papírra, az a feltétel, akkor kapod meg ezt a papírt, hogyha bármit írsz erre a papírra, legalább egyszer egy nap elolvasod. So it was written, don't be angry. És erre a papírlapra azt írta, vagy az volt ráírva, hogy ne légy haragos, ne légy mérges. King was very good, everything was going on very systematically, no problem. És a király az betartotta a szavát, nagyon szisztematikus volt, minden nap elolvasta ezt az egy gondolatot. But king did not have son, he had only one daughter. És ennek a királynak nem volt fia, csak egy lánygyermeke. And that daughter was given all kinds of the training of the kingdom. És ennek a leánynak adták át azt a képzést, hogy aztán később vezetni tudja a királyságot. One day that daughter went for military training. She was in the military uniform. És egyik nap a lánya elment egy képzésre, egy katonai képzésre, fölvette a katonai egyenruhát. When she came very late in the night and she was tired, she did not change that dress and went to her mom's room. És amikor este hazajött a lány, akkor nagyon fáradt volt, nem is vette el a ruháját, hanem rögtön bement a hálószobájába. She was tired, so she slept in mom's room. Mom's room. Yeah, Okay. her mom's Tehát room. nem a saját szobájában, hanem a mamájának a szobájába ment, nem is vetközött le, hanem ott a szobában elaludt. And king awaked in the night and he was shocked. Man has entered to the palace and staying with the queen. He became so angry and upset.
És a király éjszaka fölébredve látta, hogy ott fekszik egy egyenruhás valaki, azt gondolt, hogy egy férfi jött be a palotába, és bement a királynő hálószobájába. He said he will kill today to this man. És azt gondoltam, ma én ezt az embert megölöm. So he went inside, took the sword to kill that man. És fogta a tört, fogta a kardot, gondolván, hogy ezzel leszúrja majd az embert. Immediately the thought came, don't be angry, don't be angry. De rögtön jött a gondolat, ne légy mérges, ne légy mérges. So he left the sword aside and told the watchman to check, who is that man? És letette a kardot, és szólt az őrnek, hogy nézze meg, hogy ki az az ember ott a szobában. So when they checked, she was his daughter. És amikor ellenőrizték, látták, hogy a lánya volt ott. Then he realized this piece of paper has saved his whole kingdom. És megértett, hogy ez egy papírdarab az, ami megvédte a teljes királyságát. If he has taken the step, what was going to happen? Mert hogyha megtette volna azt a lépést, amit akart volna, mi történt volna. So why I told this story? Because every day in our life, what is happening? Miért mondtam el ezt a történetet? Mert minden nap történik valami az életünkben. And we get angry, upset, we take serious step, and after that we come to know what is reality, and then we repent. No other way to accept repentance. Mert gyakran mérgessé válunk, felindultá válunk, olyan lépéseket teszünk, amit később megbánunk. Ott van bennünk a bűnbánat, amit már nem lehet megváltoztatni. We live in the world, so many adverse situations, different situations come. We don't know what is right and what is wrong. Ebben a világban élünk, amiben nagyon sok kifordult szituációval kell szembenéznünk, sokszor nem tudjuk, hogy mi a helyes, mi a helytelen. So when we do practice of creating positive thoughts, we are able to create more energy within ourselves. De amikor megtanuljuk, hogy pozitív, kreatív gondolatokat teremtsünk, akkor ezáltal több energiát halmozunk fel önmagunkban. And with that energy we are able to know what is right and what is wrong. És ezzel az energiával vagyunk képesek arra, hogy különbséget tegyünk a helyes és a helytelen, a jó és a rossz között. And we get such a source of energy, we never feel empty in our life. És amikor megkapjuk az energiának ezt a forrását, akkor soha nem érezzük úgy, hogy üresek lennénk az életünkben. So first step in yoga, we love our mind. Tehát az első lépés, hogy meg kell tanulni szeretni a tudatot. Second step in yoga, we create positive thoughts in our mind. A második lépés, hogy pozitív gondolatokat teremtünk a tudatban. Third step in our yoga is that we generate positive atmosphere in our mind. És a harmadik, hogy pozitív atmoszférát teremtünk a saját tudatunkban. We change negative thoughts into positive. Ami azt jelenti, hogy a negatív gondolatokat pozitívvá változtatjuk. How we do? According to the time, place, person and circumstances, we create purposely in the beginning. Hogyan tesszük ezt szándékosan, megtesszük a helyzettől, a személytől, a körülménytől függően. We know time, person, circumstances. They are not all the time same. Mi tudjuk, hogy az idő, a lehetőségek, a körülmények, a személyek, azok mindig változnak, nem mindig ugyanolyanok. If I keep on thinking my fortune is like that, I can't achieve anything in my life. So I'm creating more disfortune for myself. Hogyha azt gondolom, hogy ilyen az én sorsom, hogy milyen szerencsétlen vagyok, hogyha ilyen gondolatokat teremtek, akkor még több szerencsétlenséget teremtek az életemben. Especially in this world, what is creating problem for ourselves? Ebben a világban különösen mivel teremtjük a nagy problémákat önmagunk számára? Our own imagine and negative thoughts for self, for others. A saját képzeletünkkel, a képzelődéseinkkel, a negatív gondolatainkkal, önmagunkkal kapcsolatban. For example, you are doing good work, someone says and criticizes, and you keep on crying whole night. The man who said he is enjoying and sleeping in the night.
Például nagyon jó munkát végzünk, és mégis valaki kritizálja azt, amit elvégeztünk, és ez befolyásol minket egész éjszaka. Ott van bennünk ez a gondolat, hogy kritizáltak, miközben az, aki kritizált minket, nagyon jól alszik. And secondly, when we are in the company of our friends, our relatives, we create our negative thoughts for them and create a tension within ourselves. Vagy amikor együtt vagyunk a rokonainkkal, vagy a barátainkkal, és velük kapcsolatban negatív gondolatokat teremtünk, ezáltal feszültséget teremtünk. Once what happened, there were two friends, brother and sister, they were friends. Mi történt egyszer? Ott volt egy testvér és egy nővér. And they had a very good friendship. Nagyon jó barátok voltak. They both were working in the same office. Mindketten ugyanabban a hivatalban dolgoztak. One day what happened, that brother had a problem with the boss, with the officer. Az egyik nap a férfinek problémája volt a főnökkel. So he was so busy and he did not tell about this to her friend because he thought, if I tell her, she will create a problem with the boss. És úgy gondolt, hogy ezt nem fogja elmondani a barátjának, mert a barátja olyan gondolatokat teremt, ami problémát fog okozni majd a főnökkel. He was trying his best to solve the problem. Ezért megpróbálta megtenni a legtöbbet, amit tudott, hogy megoldja a problémáját a főnökével. But when his friend went to see him, he was busy and she created such a negative thought within herself. És amikor a barátja meglátogatta, miután a másik nagyon elfoglalt volt ennek a problémának a megoldásában, ő negatív gondolatokat teremtett a szituációval kapcsolatban, hogy miért ilyen elfoglalt, és miért nem beszél vagy foglalkozik vele. She said, he doesn't want friendship with me. If he does not want friendship with me, how I will live? She became so upset and was crying and crying. Tehát úgy gondolta, hogy egy ilyen barátságban ennek nem szabadna így történnie, és ezért belsőleg a tudatában elkezdett sírni. And then one brother, someone told her, don't think like that, you try again. És valaki mondta neki, hogy ne gondolkozzál így, hanem próbáld meg még egyszer a beszélgetést, vagy a... And when she went back, she came to know reality. And she realized why I created such a negative thought in my mind. És amikor visszament, hogy újra a beszélgetés kezdeményezzen, akkor megtudta, hogy mi az igazi dolog a történetben, és elgondolkozott azon, hogy miért teremtett ilyen sok negatív gondolatot ezzel kapcsolatban. So in our family life, every day, in our relations, what we are doing, every day, same kind of situation. Mi történik a mi mindennapi életünkben, a kapcsolatainkban, a családunkban, hasonló ugyanilyen szituációkkal nézünk szembe. And we keep on creating negative thoughts within ourselves. És újból negatív gondolatokat teremtünk önmagunkban. So this meditation yoga teaches us, never give suffering to yourself, never think ill of others, never give suffering to others. Ez a jóga megtanít minket arra, hogy ne adjunk szenvedést önmagunknak, és ezáltal ne adjunk szenvedést másoknak. So this meditation also teaches, when we give suffering to us, we keep on thinking, I am such a person, I can't do, how can I do this, I don't have this facility, I am weak. So with these thoughts, I am creating more inferiority complex within myself. És hogyha valaki ilyen gondolatokat teremt, akkor önmagával kapcsolatban is egyre negatívabbá válik, és kialakul benne egy kisebbségi komplexus. The energies which I have within myself, I'm pressing that energy down. És ezt az energiát, ami ott van bennem, egyre jobban elnyomom önmagamban. And how we hurt others? És hogyan tudom másokat megsérteni? We keep on seeing the defects and shortcomings of other people. Azzal, hogy másoknak a gyengeségeit vagy hiányosságait nézzük. We keep on creating, giving criticism and creating a negativity for others. Azzal, hogy másokkal kapcsolatban negatív gondolatokat, negatív érzelmeket teremtünk. So in this meditation, how we adopt a method to create more energy within ourselves. De ebben a meditációban mit alkalmazunk ahhoz, hogy még több pozitív energiát generáljunk önmagunkban. Third step which I was telling about self, soul itself is a source of energy.
A lélek önmagában az energiának a forrása. Soul has all kinds of the powers and virtues. És a lélek rendelkezik mindenféle erővel és értékkel. Soul is an embodiment of love, embodiment of peace, embodiment of happiness, and embodiment of bliss. A lélek önmagában az erőnek, az üdvösségnek, a szeretetnek a megtestesítője és a békének a megtestesítője. So in meditation, first of all, we pay attention on self-development. A meditációban elsődlegesen önmagunk fejlesztésére figyelünk. As we give healthy and nutritious food to the body, in the same way, we also give healthy and nutritious food to the soul in the form of positive thoughts. Ugyanúgy, hogy az testnek megpróbálunk egészséges tápláló ételt adni, hasonló módon a pozitív gondolatokon keresztül, a tudaton keresztül a léleknek is megpróbáljuk adni ezt az ételt, tehát az egészséges ételt. If someone has some nutritious vitamins missing in the body, doctor always tell, you are having missing this and that vitamin, you should take care of your body. Hogyha valakinek valamilyen vitamin hiányzik a testéből, akkor azt mondja az orvos, hogy önnek ez és ez a vitamin hiánya van, ezt kell pótolnia. But we never paid attention on the self. Soul is missing all kind of the qualities. Ugyanakkor nem figyelünk a lélekre, nem figyelünk arra, hogy mennyi minden hiányzik, ezért nagyon sok minőség hiányzik a lélekből. And for this what we do, early in the morning, when we are ready, when you are going for walk, before that, sit in silence from 3 to 5 minutes and concentrate on yourself. Ezért mit csinálunk reggel, mikor felkészülünk a napra, akkor üljünk le egy pár percig, 3, 4, 5 percig, és gondoljunk, figyeljünk önmagunkra. That who am I? Kérdezzük meg, hogy ki vagyok én? I am a point of light. Én egy fénypont vagyok. And that point of light is source of all the energy. És ez a fénypont minden energiának a forrása. And that point of light is all the powers. És ez a fénypont rendelkezik az összes erővel. So when we concentrate on self-realization, we get all kinds of power and virtues within self. És amikor arra figyelünk, hogy önmagunkat felismerjük, megismerjük, akkor magunkba szívjuk az összes erőt és erényt. I want to tell you one Indian story from Indian scriptures. Szeretnék elmesélni nektek egy történetet egy indiai szentírásból. Once there was a king Janak. Egyszer volt egy király, akit úgy hívtak, hogy Janak. He wanted to know about self-enlightenment. És meg akarta tudni, hogy az megvilágosodásnak mi az útja, mi a módja. So he invited so many scholars to his kingdom to give him knowledge about self-enlightenment. És ezért nagyon sok tudós szentembert hívott a palotájába, hogy mondják el, hogy mi a módszer. So many scholars came, they could not explain him and he was not satisfied with them. Nagyon sokan eljöttek, mindegyik elmondta a saját véleményét, de egyikkel sem volt elégedett a király. In that gathering of big scholars, one old man came and who had so many curves on the body. És aztán megérkezett egy öreg ember, akinek nagyon sok sebe volt a testén. And this is true story from Indian scripture. Ez egy igaz történet az indiai szentírásokból. So when he came, by seeing him, all the scholars started to laugh. What this ordinary person will tell? És amikor megérkezett ez az öreg ember, akkor többi elkezdett nevetni rá, hogy ez az ember mit tudna mondani a királynak. Then he said, it seems you are looking at the body, not the spiritual power. És amikor látta, hogy a többi tudós meg bölcsember hogyan viszonyul hozzá, azt mondja, hogy ti mindannyian a testet nézitek, nem pedig az erőt, a belső erőt, a szellemi erőt. Then he went in front of king and he gave one light in his hand and told him to take around in the whole palace. But be careful, this light should not go away. És amikor találkozott a királlyal, azt mondta, hogy itt van egy mécses,
És vigyázz, az a mécses meg volt gyújtva, égett a mécses, és mondta, hogy menj körbe a palotádon, de vigyázz, hogy ez a mécses ne aludjon el. So he took round of whole palace, and when he came back, that old man asked, "What did you see in that corner of the palace?" És amikor a király visszajött, körülment ugye a palotáján, akkor megkérdezte az öregember, hogy és mit láttál abban a sarokban a palotádban? He said, "My whole attention was on this light. I didn't pay attention to that corner, this corner." És a király mondta, hogy az összes figyelmem arra irányult, hogy ne égjen, hogy nehogy elaludjon a mécsesem. Én nem tudom, mi volt abban a sarokban. He said, "When you are in this world, you pay attention on self-enlightenment. You will live in the world, you will work everything, but while working, you won't become tensed in your life." És akkor válasza az volt a bölcsnek, hogy miközben ebben a világban élsz, elvégzed a munkádat, hogyha önmagadra figyelsz, önmagad megvilágosodására figyelsz, akkor ezt el fogod érni. As we are living in the world, we have to perform all kinds of the actions. Ebben a világban mindenféle feladatot végre kell hajtanunk. We have to look after ourselves, look after the family, look after our job, and all the other tasks we have to do it. Mindenféle tevékenységet el kell végezni, gondoskodni kell a családról, a munkánkról, az egyebekről. We are doing that all kinds of tasks with heaviness, with tense mind. We think it is too difficult to do so much. De ugyanakkor nagyon sok a feszültség bennünk, és azt gondoljuk, hogy ilyen sok munkát elvégezni lehetetlenség. But when we concentrate on self-realization, self-enlightenment, we will do the work in a better way, with a happy mood, with a light way. De ugyanakkor, hogyha önmagunk megvilágosodására figyelünk, hogyha önmagunk megvalósítására, akkor ezt boldogan tesszük, könnyedén tesszük, nincsen bennünk feszültség. For this meditation or yoga, there is no need to leave anything. Ebben a meditációban, ebben a jogában semmit nem kell magunk mögött hagynunk. So Nem kell elhagynunk. we do everything in a best way. De megpróbálom mindent a legjobb módon megtenni. So what next step we have to take for developing this yoga to take more benefit? During the whole day, whenever you get little bit time, sit in silence for 1 minute. Mit tudunk ezért tenni, amikor időnk van a nap folyamán, üljünk le egy percre csendben. So when we are tired, we are busy, what we do? We like to take tea, coffee, or walk a little bit to get more relaxation. But 1 minute silence will create such an energy that will work for more hours. Mit teszünk, amikor elfáradunk a munkánkban? Kimegyünk, hogy megígyünk egy teját, vagy egy kávét, vagy elmegyünk egy kicsit sétálni, de a csendben még több energiát tudunk teremteni, ami órákon keresztül kitart. And next step, what we have to do during the whole day, anytime, you see the quality of virtue of each or any person to whomsoever you meet. És a másik, hogy figyeljünk a másik erényeire, jó minőségeire, bárkivel is találkozzunk. And then next step is that during the whole day, at least say good thing to 1 or 2 person. És legalább 1 vagy 2 jó dolgot mondjunk egy másik személynek. And if you can't say anything, at least smile. Give a loveful drishti to them. És ha nem tudunk semmit mondani a szavakkal, akkor legalább mosolyogjunk, adjunk ilyen szeretetteljes, vagy teremtsünk ilyen szeretetteljes atmoszférát. To give a smile, that means you are creating this beauty of smileness within yourself. Amikor mosolygunk, akkor megteremtjük ezt a belső mosolyt is önmagunkban. To give means to take. Mert adni mindig azt jelenti, hogy kapni. And that is why we have to do this. Ezért kell ezt megtennünk. And after that, what we do, when we create such kind of habit, so our mind comes to the track. És mi történik, amikor kialakítunk egy ilyen szokást, akkor egy ilyen vágányra tér a tudatunk, ezen működik. It works according to the track. És amilyen vágányon halad, annak megfelelően fog működni. And then we are able to connect our mind with the Supreme Father.
És akkor vagyunk képesek arra, hogy megteremtsük a kapcsolatot a legfelső lélekkel, a legfelső lénnyel. Supreme Father is the main source of energy. Mert a legfelső Atya a fő energiaforrás, vagy erőforrás. As nowadays we are very habitual of using the mobile. Manapság nagyon jellemző, hogy mindenki mobilt használ. We keep on using all the time, connecting to the connection. Ezt a kapcsolaton keresztül tesszük meg. But soul, when we connect our connection with the Supreme Father, who is the source of all energy, so we create this energy store within ourselves. Amikor összekapcsolódunk az összes energia forrásával, akkor energiát termelünk, generálunk önmagunkban. So what we have to do, every day, at least 5 minutes, sit in consciousness of soul. Tehát mit tegyünk? Minden nap legalább 5 percig üljünk abban a tudatosságban, hogy én egy lélek vagyok. And give pure thought to your mind. És teremtsünk tiszta gondolatot a tudatunkban. And through the mind, we reach to the supreme power. És a tudaton keresztül érjük el a legfelső forrást. So even if we do it for 1 minute, 2 minutes, this power is such a power, within 1 and 2 minutes, the source comes within ourselves. És ha akár csak 1 vagy 2 percre teremtjük meg ezt a gondolatot, ez annyira erőteljes kapcsolatot teremt, hogy erőt halmozunk fel önmagunkban. So for this we have to make habit in the beginning purposely. És ehhez meg kell teremtenünk szándékosan, tudatosan ezt a szokást. And slowly this will become our natural habit. We automatically will do and do all kinds of the tasks, but with a happy mood. És ahogy ez megteremtődik, ez egyre természetesebbé válik, és mindenféle munkát el tudunk végezni jó hangulatban. I tell you, in India, those who are the students of this Rádzsa Jóga institution, they all live in their families. Live in their family together, work, do their Azok, job. akik ezt a Rádzsa Jógát végezik Indiában, és a családjukkal élnek, munkahelyük van, dolgoznak. Here, those who are practicing this Rádzsa Jóga, they do all kinds of the task. Mindenféle munkát elvégeznek, mindenféle feladatot végrehajtanak. But while doing those tasks, they get more and more energy. De miközben mindezt elvégzik, mégis egyre több energiát halmoznak fel önmagukban. Sometimes we have to look after 10,000 people, 15,000 people. We do it, but doing it, I don't feel that I'm doing hard work. It looks very natural and easy work. Néha 10-15 ezer emberről is gondoskodni kell, de miközben ezt teszem, soha nem gondolok arra, hogy ez egy nehéz munka, nagyon természetesen, könnyedén teszem. So with the meditation we get to know that each soul has a right to live in a better way in the world. Minden léleknek, mindenkinek joga van ahhoz, hogy egy jobb világban éljen, egy jobb módon éljen. Each soul is playing its own role. És minden lélek a saját szerepét játsza. When we see any film or drama, hero won't play one role. Hero will play different kinds of the role. If the hero plays same role from beginning to end, you won't like that. Hogyha megnézzük egy színdarabot, vagy bármilyen darabot, a hős, a színész, az különböző szerepeket, különböző szituációkat játszik el. Hogyha mindig ugyanazt játszaná, nem élveznénk azt a darabot. So there is a beauty in the variety. Ezért ott van a szépség a variációban. So each soul has a different role. És minden léleknek megvan a különböző szerepe, más szerepe. And we help them to play their role, good role in this world and be a better person in this world. És abban segítünk, hogy mindenki jó szerepet játszon, és egyre jobb személyé váljon. So now we'll sit in meditation for few minutes and create that atmosphere in our mind. És most egy pár perci meditációban üljünk, és teremtsünk ilyen gondolatokat a tudatunkban. Now we sit in silence. Üljünk csendben. To start connecting our mind within ourselves. Kezdjük összekapcsolni a tudatunkat önmagunkkal.
So sit and relax. Üljön mindenki kényelmesen, nyugodtan. I am a soul. Én egy lélek vagyok. I am a pure soul. Én egy tiszta lélek vagyok. Point of light. Egy fénypont. I am the soul, master of this body. Én vagyok a lélek, ennek a testnek a mestere. I, the soul, have taken this body as an instrument Én ezt a testet vettem egy eszközként, to express my role, express my feelings. hogy kifejezzem a szerepemet, hogy kifejezzem az érzéseimet, To do my task in a better way. hogy a munkámat, a feladatomat még jobban el tudjam látni. I am the soul, listen through ears, look through eyes, speak through my mouth. Én a lélek, aki a szemein keresztül lát, a száján keresztül beszél, a fülein keresztül figyel. I am soul, not the body. Én a lélek vagyok, és nem a test. I, the soul, is an embodiment of love, peace, happiness, bliss. Én a lélek, a béke, a szeretet, az üdvösség, az örömnek a megtestesítője vagyok. I, the soul, is son of Supreme Soul. Én, a lélek, a legfelsőnek a gyermeke vagyok, Who is source of all the energies. ő minden energia forrása. I am also connected to that source. Én is összekapcsolódom azzal a forrással. I need all the powers and virtues within myself Szükségem van az összes erőre, az összes erényre önmagamban, through my pure thoughts, positive thoughts. I can connect to the Supreme Source. a tiszta, pozitív gondolatokon keresztül meg tudom teremteni a kapcsolatot ezzel a forrással. I'm the soul, full of all the positivities in myself. Én minden pozitivitásnak a forrása vagyok. By one positive thought, I create all the powers within myself. Egyetlen egy pozitív gondolattal meg tudom teremteni az összes erőt önmagamban. I am a pure soul, Én egy tiszta lélek vagyok, full of all the virtues, teljes az összes erénnyel, full of all the powers. teljes az összes erőkkel. With this consciousness, I create such an energy to play my role in a better and best way. Ezzel a gondolattal olyan tudatosságot teremtek, amivel a legjobb módon tudom eljátszani a szerepemet. Whenever I look at my friends and other people, they are also pure souls. Amikor a barátaimra vagy a rokonaimra nézek, bennük is a tiszta lelket látom. They are also playing a best part. Ők is a legjobb szerepet játsszák. Let me see their qualities. Lássam bennük a minőséget. Let me create positive atmosphere amongst us. Teremtsek pozitív atmoszférát közöttünk. I'm a soul, Én egy lélek vagyok, point of light, egy fénypont, full of all the energies. teljes az összes energiával. Om Shanti. Om Shanti.